Na hello mindenkinek! Köszöntök mindenkit ebben a mai videóban. Ez a Blu-ray Tech csatorna, én Bence vagyok, és a mai videóban technikáról szól, és minden ami technika, és minden ami a körülvevő technikánkról szól, és informatika, arról fog szólni. Ugye, amint látható a csatorna leírásában is, ez a csatorna kifejezetten rámászik a Windows és a Linux témára. Ma is egy Linux témával jöttem, mint legelső téma a csatornám, hogy legelőször is egy kisebb Linux történelmi bemutatóval gondoltam a videónak a megnyitását. A Linux ez egy nyílt forráskódú rendszer, amit 1991-ben indított Linus Torvalds. Azóta rengeteg disztribúció jelent meg, mint az Ubuntu, a Fedora és a Debian. Az Ubunturól egyébként azt kell tudni, hogy az Ubuntu az Debian alapú, úgy mint azok a Linuxok, amiket később be fog mutatni, ezek is mind Debian alapúak lesznek. Az egyik legnagyobb előnye, hogy testre szabható, ugye ez a nyílt forrás kód miatt van. Ez annyit jelent, amit be is fogok, hát most még nem, de majd későbbi videóban be fogok mutatni, hogy kódokkal bármit megcsinálhatsz. Szóval van egy ilyen kis terminálikon, és abban a terminálikonban bármit, ami helyes kód, az beírod, és bárhogyan tudod állítgatni a eszközt, vagy amit akarsz, csinálj rajta gyakorlatilag. Mivel Magyarországon nagyon nem elterjedt a Linux kedvelt közösségi platform, gyakorlatilag nincs. Ezért én úgy döntöttem, hogy ezt az egész témát a Linux-ra akarom felépíteni, legfőképpen persze lesz Windows is, és a kettőt próbálom ilyen egy arányba rakni. Pont ezért hoztam itt ezt a csatornát is, meg nagyon szeretem a tech-et, szóval kiskorom óta érdeklődök a technika iránt. Aztán a Linuxot. A Linux egy rendkívül stabil rendszer, nem tudja egyetlen egy vírus sem megtámadni, ez azért van, nem exe file alapú, ez Debian alapú, ugye benne van is a szó, hogy Deb, és a Deb az olyan, mint a Windows-a exe file, sokkal biztonságosabb, nem szokták meg hackelni, meg vírusokat rakni bele, ahhoz valljuk be, nagyon szerencsétlennek kell, hogy legyél, és mivel nincsen szükséged általában egy program telepítéséhez a böngészőnek, így a terminálból el tudod intézni a telepítést is. A sudo apt install, és akkor mögírd a programnak a nevét, vagy sudo snap install, és akkor a snap az inkább a sudo apt install, ebből az apt a lényeg, és az apt-vel tudsz alapból Linuxra kiadott programokat, amit alapból a Linux mint cég adott rá ki programokat tudsz vele letölteni, telepíteni. És van a sudo snap install, ezzel pedig külön írt, szóval mondjuk, mint van a VLC, az ugye média vetítő program, és például kiadták legelsőnek Linuxra, és például akkor Linuxra külön lehet programozva, erre van a snap fajta funkció. A Linux az nyílt forráskodó, amit már említettem is, ez annyit takar, hogy bárki fejlesztheti, ez egy kicsit is ért ez a programozáshoz, bármivel belenyúlhatsz, és úgymond felküldheted a felhőbe, mint új frissítés, ezt elfogadják, és te is hozzájárultál a Linuxhoz. És a Windows összehasonlítása, lényegében ez ugye nem egy szubjektív vélemény, ez tény. A szubjektív szó az meg hát ugye értelemszerűen azt jelenti, az én véleményem. A Windows ugye kényelmesen használható bármire, igazából torrentezéstől elkezdve bármire, a Linux is. De viszont Linux-at sokkal jobban irányíthatjuk a rendszerünket, sokkal jobban karbantarthatjuk, sokkal több az update-re, futtatni Linux alatt, ami egyébként nagyon egyszerű. Ehhez semmi más nem kell, mint egy Wine nevű program. Ez a Wine ez gyakorlatilag arra van, hogy a exe file-t átalakítja olyan file-en, ami az adott Linux disztribúcióra kell és alkalmas. Én kifejezetten Ubuntu-t használok, és Ubuntu-t is ajánlok. Sorban leszögezném, hogy kiknek ajánlom ezt a rendszert, és miért. Először is programozóknak ajánlom, vagy olyanoknak, akik a gépet csak munkára, szövegszerkesztésre, egyébként a Word is elfut rajta, hóvágás. Szóval gyakorlatilag olyan rakot használni, mint amire én akarom, mint tech. Arra tökéletes, tényleg arra legjobb választás a Linux, viszont ha játszani akarsz kicsit bonyolultabb, és arra is van megoldás, hogy Linuxon játsz, arra is van megoldás. Méghozzá van egy olyan nevű program, hogy Wine, és van egy olyan nevű program, hogy Lutris.
ugye a Wine-t ezt említettem, a Lutris az inkább, sőt az játékra van, szóval hogyha van egy ugye crackelt játék alapú az egész történet általában, bár Steamből is tudsz indítani játékot, és sokkal jobb a grafika, és sokkal jobban fog futni, sokkal jobban fogja tolerálni a Linuxot, de a crackelt játékoknál is van külön rá funkció, ami lényegében arról szól, hogy betöltöd az exe fájlt, a játék exe fájlját, feltelepíti saját magának a gép, és az asztalról tudod indítani a játékot, ami stabilabban fut. Nem mint Windowson, sokkal crash hatékonyabb, nagyon fontos és csak emulátor, ami csak annyit jelent, hogy úgymond át a rendszert, és ezáltal tudja nagyon könnyen és hatékonyan futatni a játékot. Én nagyon pici játékokat próbáltam, én fél éve használok Linuxot, úgy hozzávetőleg, mert most dual boot rendszer van a laptopomon, ami annyit akar, hogy bármikor átbootolhatok Windowsba, és bármikor átbootolhatok Linuxba. A játék témához még visszatérve, hogy Steamről is tudsz automatikusan indítani, és külön van rá funkció, bármilyen játékot elindíts. Én nagyon javaslom a 2010 előtti játékoknak a futtatását, ilyen kisebb gépigényű játékokat, ami nem videókártya függő, meg igazából a videókártyával van a baj, az összes többi kihajtja normálisan. Például ilyen GTA 4-et futtathatsz rajta, a GTA 5-öt futtathatsz rajta, nem natívan, hanem sajnos emulálva, de futtathatsz rajta. Kifejezetten stratégiai játékokkal játszottam rajta, azott a fél év alatt megtanultam a nullából, hogyan kell bármilyen játékot rajta futtatni. Én horrorral játszottam rajta. És ez titeket persze érdekel, ebből is csináltok külön egyetlen videót, mert hát ezt egy videóba be lehet sűríteni, ezt az egész anyagot. Szóval, hogyha szeretnél még látni ilyesmi fajta videókat, és szeretnél látni ilyesmi fajta tartalmakat is, ajánlom, hogy iratkozz fel, és nyomjál egy lájkot, ha szeretnéd, hogy jelezz, és ha lesz komment szekció, amit megpróbálok összerakni, nagyon javaslom, hogy azt is nézd meg, és azt, hogy abban is írjál, mi fért bele. Ennyit szerettem volna most bemutatni. Ha tetszett és úgy döntöttél, hogy meggyőztelek arról, hogy milyen jó egy Linux projekt, vagy esetleg milyen jó Linuxon dolgozni, vagy ha esetleg szeretnél és elgondolkoztál Linuxon, akkor nyugodtan kövess, ha szimplán meg csak érdekességképpen nézel, az is jó, akkor is iratkozz fel, nyugodtan kövess, én bármikor segítek. Köszönöm a figyelmet, én Bence voltam a Blu-ray Tech csatornáról, további szép napot, hello!